Az első szerintem biztonsági előnye ennek az egésznek az az, hogy kormányon van 2-3 tekerő, vagy nyomógomb, vagy ilyesmi, és ugyanúgy nézek előre, és előttem jelenik meg mondjuk a hőmérséklet beállító. Tehát elkezdem tekergetni a gombot, és akkor ott áll 25-ről 23-ra mennek a számok, és amikor jó, akkor megnyomom, és kész vagyok, és egy pillanatra se vettem le a szememet az útról közben. Ez még nem egy kiterjesztett valóságfunkció, mert ez igazából csak annyi, hogy kitettem oda egy információt, és nem kell ahhoz levennem a szememet az útról, hogy ezzel az információval tudjak kezdeni valamit. Nyilván ugyanígy a kilométeróra, vagy a bármilyen figyelmeztető jelzés is ott tud lenni fönt a szélvédőn, amihez nem kell félrenézni. És akkor a kiterjesztett valóság az meg ott kezdődik, amikor mondjuk az igazi pozíciójába, tehát mondjuk az útra felfestve mi ilyeneket tervezünk, megjelenik számunkra a navigációs utasítás. Ennek szerintem egy elegánsabb vagy diszkrétebb megvalósítása, hogy minthogyha útburkolati jelek lennének fölfestve, mondjuk zölddel vagy kékkel, a navigációs jel föl lesz festve az útra, ködben akár az útszélét is ki lehet jelölni ilyen módon. Objektumokat tudunk kijelölni, vagy hogyha előttünk túl közel van valaki és fékez, akkor ki tudja jelölni, hogy most a ráfutás veszélye áll fönn, fékezzen az ember. Van egy következő termékötletünk, ami viszont az lenne, hogy amikor már tényleg önvezető az autó, akkor lehet mozizni vagy e-mailezni a szélvédőn. Készült Magyarország kormánya megbízásából az Európai Unió támogatásával.